Beszélgessünk egy kicsit arról, hogy hogyan tudunk terelni a fehér golyót. Ugye az első két részben megtanultuk a lökéstechnikát, a helyes lökés végrehajtását, illetve a célzást, ugye a fantom golyóval. És most nézzük, mit tudunk tenni, hogyha úgy akarjuk belőni a golyót, hogy utána tovább menjen a fehér a következőre. Tehát, hogy tudjuk a partit folytatni. Ugye itt érdemes különböző lökéstípusokat megnézni. Megmutatom, hogy a fehér golyót nem csak középen lehet meglökni, hanem attól függően, hogy hol lököd a fehér golyót, máshogy fog viselkedni a találat után, tehát a kocc után. Na nézzük! Ugye ezért van ez a jó kis oktató golyó, az a kis piros pöttyös golyó, mert ezzel nagyon jól lehet látni, hogy hol lököm meg a fehéret. Először is meglököm pontosan középen, tehát pontosan a közepén, itt a piros pöttynél, és nézzétek, mit fog csinálni a koccanás után. Tehát be is állok, megcsinálom a vizírt, és szépen középen meglököm. És nézzétek, mit csinál, tovább gurul. Tehát ha középen lököd meg a fehér golyót tökéletesen, akkor a lendületénél fogva, amit adtál neki a dákóval, tovább gurul. És megy tovább. Nem sokáig, csak valamennyire, egy pár golyót megy tovább, ugye attól függően, hogy milyen erősen lökted. Na most ez tökéletesen működik, ha például a kettes golyó, tehát a következő golyó, amit lökni akarsz, itt van, hát akkor ezzel a úgynevezett gurival, vagy gurigával, egyszerűen továbbgurítással oda tudod vezetni. Meglököm, és továbbgurítom, és itt már jött a következő golyó. Jó, tehát ezt akkor használom, hogy a következő golyó ott van valahol a közelben, az a golyónak a közelében. Most mi a helyzet, hogyha a következő golyó az pontosan ott van a másik mellett, tehát meg kell állítani a fehér golyót. Tegyük fel, hogy itt van a következő golyó, és meg kell állítani. Most stop lökést mutatok. A stop lökést azt úgy lököm, be is állítom szépen a pöttyöt, hogy nem a közepén lököm a fehéret, hanem egy picit alatta, tehát körülbelül egy dákó bőrnyivel a közepe alatt. Tehát végig ezen a függőleges vonalon dolgozom, most egy kicsit a közép alatt lököm meg. Nagyon fontos, csak akkor fogja megállítani a dákó a fehér golyót, itt a kocc pontban, a koccanás pontjában, hogyha rendesen átszúrod. Tehát nem szabad csak itt megállítani, ahogy az első részben néztük, hanem át kell szúrni körülbelül 2 golyóval, ugye itt érjen véget a dákó útja. Na nézzük, mit csinál a fehér golyó, hogyha középpont alatt lököm. Ugye nem nagyon, csak egy kicsit, ugye egy dákóbőrnyivel. Megáll. Tehát körülbelül ott a találati pontban megáll. Jó? És akkor tökéletes a folytatás a következő golyóra. Itt is megcsinálom a vizírt, hátrahúzom, és jó, tehát ez így nagyon jó. A stop az ilyenkor segít, ha meg kell állítani. Na mi a helyzet, hogyha a következő golyó messzebb van? Tegyük fel, hogy a következő golyó az itt van valahol, és messzebbre kell érkeznem. Úgyhogy egy pici szöget rakok bele, de csak nagyon picit, és a középpont fölött fogom meglökni. Tehát nem a középpontján, hanem fölötte fogom meglökni. Ezáltal, mivel így lököm felül, kapni fog egy ilyen felső forgatót, úgynevezett síbert, és ez a felső forgató, ez a koccanás után ugye egy picit helyben fog forogni, és utána pedig elindul, és előre fog rohanni, előre fog szaladni. Tehát így lehet a koccanási ponttól jó messzire előre tovább gurítani a fehéret. Nézzük is meg, hogy megy-e a kettes felé. Itt is fontos az, hogy átszúrjam. Áthúzom. És nézd meg, szépen jön. Szépen megy tovább. Nem csak a falig ment el, hanem jön vissza. És itt már jöhet a következő golyó. Ugye, hogyha nagyon messze van a célgolyó, akkor erősebben lököm meg. Ugye minél erősebben lököm meg a golyót, annál jobban előre fog szaladni. Sőt, minél jobban felül lököm meg, tehát minél inkább a tetejét lököm meg, annál jobban hat a felső forgató. Tehát most megmutatom, hogy most próbálom erősebben lökni, és kicsit feljebb. Ugye krétázást azt nem felejtsük, mert ugye könnyen lecsúszhat a dákó a golyóról. És akkor jól felüllököm, és jó erősen. És nézd meg, gyönyörűen messzire eljött, és a kettes golyó szépen folytatható. És még egy lökéstípus van, a visszahúzás. Tegyük fel, hogy a kettes golyó az itt van lent,
És én azt akarom elérni, hogy a fehér golyó visszajöjjön a 2-esre. Ugye a stopp az nem lenne jó, mert innen nehezebb lökésem van. A síber, a felső forgató meg megint nem lenne jó, mert ott van a 2-es. Visszahúzom. Itt is vigyázni kell, hogy hol lököm meg. Itt a középpont. Ha egy picit a középpont alatt lököm, az stop lesz, de hogyha jobban alatta, akkor a visszahúzás lesz. Tehát nem csak egy dákóbőrnyivel a középpont alatt, hanem már akár 2 vagy 3 dákóbőrnyivel. Vigyázz nagyon, hogy nehogy nagyon az alját lökd, mert akkor ugye megugratod a fehéret, illetve nem szabad ugye szög, tehát ne legyen szög a dákóban, hanem a lehető legvízszintesebb legyen. Nagyon fontos, csak akkor jön ki jól a visszahúzás, ez az egyik legnehezebb lökés. Egyébként még a profibb játékosok is minél kevesebb visszahúzást löknek, mert ez a legkockázatosabb. Jó? És ugye, hogyha jól jövök vissza, akkor szépen elindul visszafelé. A partiknál még arra is kell figyelni ilyenkor, hogy nehogy esetleg visszahúzzam a lyukba a fehéret. Na nézzük! Teljesen vízszintes a dákóm, és alul lököm, és átszúrom, jól átszúrom, nagyon fontos, hogy átszúrjam. És elindul szépen visszafelé. Jó, és már is ott a következő golyó. Kicsit nyújtózkodnom kell, de ez még baráti. Jó, tehát ez a lényeg. Úgyhogy ezeket a lökéstípusokat gyakorolt, tehát a sima gurigát, a felső forgatós síbert, a stoppot, illetve a visszahúzást, és nézd meg, rakjál fel újabb golyókat, tehát 1, 2, 3 golyót, és nézd meg, hogy hogyan tudsz a különböző golyókra vándorolni. Tehát felrakhatsz magadnak több golyót is, és akkor csinálhatsz akár 3 golyós mintákat is. Megnézed például itt a 3 golyó, hogy mik azok a lökés típusok, amikre a legegyszerűbben lehet eljutni. Tehát például erről a következő golyóra mondjuk egy sima stop lökés. És akkor megnézed, hogy ezek közül melyik. Sima stop, szépen végrehajtod, megvan. Na most mi a megfelelő lökés? Itt lehetne simán stop, vagy esetleg egy síberrel ráküldeni a falra és visszajönni. És akkor szépen csinálj ilyen 3 golyósokat. Mondjuk legyen síber, tovább gurítom, és akkor utána jön a harmadik. És amikor megvan a 3 golyó már, akkor utána lehet bővíteni a tétet, lehet már 4 golyóra menni, sőt 5 golyóra, és így tovább.